akinek a divat a kisujjában van. Egy igazi stílus guru. Egy nő, aki minden kérdésre tudja a választ. Ő az, aki pusztító erejével akár egy egész galaktikus hadsereggel is le tudna számolni. Ő Kissel Tünde, ez pedig a strandtippek Tüncitől. Kedves Kissel Tünde, 3 éve vagyok szeretője egy házas férfinak, a strandon ismerkedtünk meg. Először csak futókalandnak indult, de beleszerettem. Kiderült, hogy egy munkahelyen dolgozunk, csak addig még nem találkoztunk. A felesége a mai napig nem tud semmiről. Lopott órákat töltünk egymással munkaidő után. Ha tehetjük, együtt strandolunk, mert ott mindig eszünkbe jut az első találkozás. Nyaralni pedig szinte minden hónapban együtt járunk, mert a szerető mindig magával visz, amikor külföldi tárgyalásokra utazik. Igazából minden tökéletes, egyet kivéve még mindig nős, és nem akar engem feleségül venni. Eddig nem zavart a dolog, de most teherbe estem. 3 hónapom van még hátra. A szeretőm azt mondta, végül is örül a dolognak, nem fog elhagyni. Szerinted, Tünde, mi történik majd, ha megszülöm a gyereket? Változni fog valami? Ezt kérdezi Kriszta a Bonyhádról. Ne haragudj, erre nem tudok mit válaszolni. Kérdezd meg a pszichológusodat.